Nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtak. Van itt néhány ismerős. Hadd kezdjem azzal, hogy én 40 évig idegenvezető voltam minden nyáron, és van itt egy házaspár, aki legalább 20-szor velem nyaralt. A hölgy szép, a férfi megöregedett. Ilyen az élet. Na most én nagyon szépen köszönöm a meghívást. A következő kérdésem, ha lehet, én ezt kértem, kapjak egy világtérképet, ha nem, akkor elkezdem anélkül. Én azt szeretném elmondani, mi jellemzi ma ezt a világot, és ebben az egész kérdésben hogy jönnek bele a migránsok. Azt kaptam, hogy kb. 40 percet beszélhetek, és utána bárkinek bármilyen kérdése van szívesen. Hol itt a sajtótól valaki és kérdez boldogan. Tegnap volt, kiderült, hogy létrejött a Nógrádi György baráti köre vagy valamit. Fölhívott az egyik államtitkár, hogy ugye magamnak csináltam, esküszöm, hogy nem tudtam róla, mondta, hogy nem viszi el, mondtam, hogy nem baj. 16 000-en regisztráltak eddig, hogy tegnap fejből beszéltem, a sajtóban megjelent, pontatlan. Na most nem probléma, mert a Bliknek adtam egy interjút, nagyon szeretek minden újságírót. Elmondtam, hogy voltam Dél-Koreában, leírta, hogy Északon. Elmondtam, hogy Szíria minden szomszédjában voltam, mondta, hogy Szíriában. Tehát bárki bármit ír, nekem teljesen mindegy. Pici pontosság. Ezek után ki lehet vetíteni a Földet, vagy ezt megkérjek? Jó, ha ki lehet időközben, akkor megoldjuk. A jelenlegi világban, és én innen szeretném indítani, 3 meghatározó globális játékos van. Az első az Egyesült Államok. Lehet az USA-t szeretni, nem szeretni, de nélküle ma a világban meghatározó folyamatokat megoldani nem lehet. Ezek az amerikaiak vagy a térkép? Készülök. A következő van. Az Egyesült Államok történelmi ereje, hogy együtt az úgynevezett 5 szemmel, ez Kanada, USA, Nagy-Britannia, Ausztrália, Új-Zéland, tehát az 5 angol száz hatalom, nagyon szépen köszönöm. Szőröstől, bőröstől lehallgatják a világot. Mi, mint Európa tiltakozunk, nem azért, mert vannak elveink, nincsenek, hanem mert ugyanezt nem tudjuk megcsinálni. Miért? Mert nincs rá képességünk és nincs rá pénzünk. 2008 óta Európa leszerelt. Mi mindig elmondjuk, hogy mennyivel szerelt le Magyarország. Oké. De a csehek, a szlovákok, a britek, a franciák, a németek, az olaszok rendkívül nagy mértékben leszereltek. Alakul. Ettől kezdve egy számot hagy mondjak önöknek. Az 1990-es években a NATO katonai kiadás 50%-át adta az USA. A mai világhelyzetben, amikor a NATO tagok száma már 28, 74%-ot ad az USA. Tehát teljesen más a pozíciója, mint a másodiknak. Nincs második a NATO-ban. Az USA meg tudja csinálni, hogy a világ bármely pontján hírszerzést folytat. Európa ezt nem tudja megcsinálni. Nincs hozzá pénzünk. Következő megjegyzés. Mi az USA történelmi gyengéje és mik az erősségei? Idén először az amerikai történelemben az újszülött gyerekek közül 49%-a fehér. 51% színesbőrű. Ebből az következik, hogy Obama elnöksége nem azt jelenti, hogy valahogy bekerült egy színesbőrű, hanem azt jelenti, hogy az eljövendő Amerikába az afroamerikaiak, a spanyolajtúak és az ázsiaiak sokkal nagyobb szerepet fognak játszani, mint eddig. Erre föl kell készülni. Nem tudom, mennyire járnak önök az USA déli részére, többek között Floridába. Vannak olyan települések, ahol angolal nem boldogulok el, csak spanyolal. Új helyzetek vannak. Mi az USA másik történelmi problémája? Hogy kb. 3 évvel ezelőtt Kína bruttó GDP-be lehagyta az ősellenséget Japán. Erről majd Kína kapcsán szeretnék szólni. Igen, most már második az USA mögött. Az USA abból indul ki, hogy maximum 10 év múlva, szerintem előbb, Kína bruttó GDP-be lehagyja. Nehogy félreértés legyen, Kína lakóinak a száma 1,3 milliárd. Az USA-ének a töredéke, tehát egy főre az USA veri. De morálisan azt jelenteni, hogy én, mint USA, amelyik a 20. század győztese vagyok, amelyik megcsináltam a Pax Amerikánát, már nem vagyok világ első, ez egy rendkívül komoly dilemma. Alapul. Amíg kaphatok egy pálcát, akkor a végén adok egy puszit, ha lánytól kapom. Ha fiútól, akkor nincs az a pénz. Bár a mai világban ez már egyre kevésbé probléma, de próbálok tradicionális maradni. Mindegy, mutogatok, így jön egy pálca. Mi a másik amerikai probléma? Hogy az Egyesült Államok tavaly februárig, mondom magyarul, február 20-21-ig, az orosz-ukrán konfliktus kezdetéig
kizárólag Ázsia politikát folytatott. Mondom magyarul, az Egyesült Államok legfőbb stratégiai célja az volt, hogy gyengítse Kínát. Ezért a távol-keleten, a Csendes-óceán térségében állomásozott az amerikai haditengerészet zöme. Február 20-tól, nagyon szépen köszönöm. Elég verekedni, igen. Hát majd hozzák a jobbat esetleg. Köszönöm, jó. Tehát február 20-tól ez az amerikai politika már nem csupán. Megvan? Köszönöm. Piros gomb. Ebben a politikai helyzetben piros gomb. Ebben a helyzetben az USA bejelentette, köszönöm, tökéletes, hogy 3 új stratégiai célja van Európa, ez alatt kizárólag az orosz-ukrán konfliktust értette, a közel-keleti belső gyűrű, ami egy teljesen új Izrael politikát jelentett, és egy új közép-kelet politika, aminek a lényeg az, hogy az elmúlt napokban sor került a Biztonsági Tanács 5 állandó tagja plusz Németország és Irán megállapodására. Új világhelyzet van, szeretném elmondani. Ebben a helyzetben az Egyesült Államok őrzi fantasztikus high-tech fölényét, hírszerzési fölényét. Jelezni szeretném, hogy Európa nincs a 3 globális játékos közt, és Európa a körülötte lévő helyi háborúkat, mint például a jugoszláv háború sem tudta megoldani amerikai katonai segítség nélkül, majd Európánál erről nagyon röviden szeretnék szólni. A második globális játékos Kína. Én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy átlag évente egyszer kijutok Kínába, elképesztő a fejlődés, egy év után nem lehet ráismerni. 5 évvel ezelőtt, amikor kínaiak meghívtak, a választások előtt, teljesen nyilvánvaló volt, hogy akkor a Fidesz nyert, tehát ez nem volt kétséges, azt mondták, hogy vigyek magammal néhány politikai vezetőt. Én beszélgettem akkor az ország egyik főnökével, kaptam tőle neveket, kivittem őket, és a kínaiak azt mondták, ha jó kapcsolatokat akarunk, akkor a Dalai Lámával nem lehet leülni. Magyarországon felelős vezető nem ült le vele. Ujgur vezetővel nem lehet leülni, nem ültünk le vele. Mi a kínai dilemma? A kínaiak egyes számú dilemmája az volt az elmúlt években, hogy én, mint Kína, Dél-Kelet-Ázsia regionális vezetőhatalma akarok lenni, vagy globális játékos. Rendkívül rövid idő után Kína azt mondta, hogy én globális játékos akarok lenni. Mi a második kérdés? Én, mint Kína, elfogadom-e a határaimat? Erre a kínai válasz az, hogy a szárazföldi határaimat egy kivételével igen, az egy kivétel az 1962-es kínai-indiai háború, nem fogadják el a határt, de én, mint Kína, egyetlen tengeri határomat sem fogadok el. Megjegyzések. 1. Rengeteg pici sziget van itt, ez térképen természetesen nem látszik, amire mindegyikre legalább 3 ország igényt tart. Miért? Mert aki a sziget, azért a kőolaj-földgáz, és azért a halászati jog, kivéve Kínát. Amelyik szigetet megszerzi, oda azonnal haditengerészeti bázist visz. Hihetetlen érdekes az amerikai stratégia. Az USA-ból indult ki, hogy össze kell fogni Japánnal, a dél-kelet-ázsiai kis országokkal, és létre kell hozni Kína ellen egy szövetséget. Hát a dél-kelet-ázsiai kis országok nem szeretik Kínát, de a 20. századi történelme miatt gyűlölik Japánt. Tehát ez a koncepció nem jött össze. Mi a következő kínai dilemma? Nekem, mint Kínának, békére vagy háborúra van-e szükségem? A kínai válasz zseniális. Még néhány évig békére. Én nagyon szépen kérem, hogy ezt értsék meg. Tehát nem azt mondja, mint az amerikai filmen, hogy ilyen az örök béke, zárójel a második világháború vége óta ezen a földön még békésnak nem volt. Most halt meg az Egon Bahr, a német biztonságpolitika atya. Én nagyon-nagyon szerettem. Ez nem a reklám helye, de 2-3 hét múlva jön ki egy könyvem, ami csak sztorikból áll. Az Egon Bahrral találkoztam elég sokszor, csodálatos volt az öreg, ő azt mondta, hogy a biztonság mindig a múltban abszolút, a jelenben relatív és a jövőben kiszámíthatatlan. Tökéletesen igaza volt. Tehát a mai helyzetet jellemzi, hogy Kína elfogadja a szárazföldi határait, a tengerit nem. Megjegyzések. 1. Ebben a pillanatban ütközik Japánnal. Bejött hozzám a japán követség 2 vezető diplomatája, nagyon csinos hölgyek, jó beszélnek magyarul, az egyiknek magyar férje van, és azt mondták, az a kérés, hogy tévében mondjam el Japán új biztonságpolitikáját.
Kérdeztem, hogy oké, de mit ér meg nekik? Mire gondolok? Mondom, fejenként 2 puszi. Mondta, hogy ő férjes asszony, mondom, hogy én is nős vagyok, tehát ez nem kizáró tényező. Megállapodtunk egy pusziba, elmondtam, nagyon helyesek egyébként. De mi a probléma? Hogy ami számomra a jövőbe dilemma, az Kína északi határai. Miért? Mert ezek a területek döntően lakatlanok. Nekünk tényleg van 40 percünk arra, hogy végigmenjünk a világon. A Putyin azt mondta, hogy aki hajlandó az európai Oroszországból átköltözni, az adókedvezményt kap. Gyakorlatilag nem megy át senki Szibériába. Kínaiak benépesítik. Ma már a zöldséggyümölcs csak nem 50%-át kínaiak adják. Én egy emberöltőt kérek, és Putyin után egy gyenge orosz vezetőnél kínaiak vissza fogják kérni a cárok alatt a kínaiaktól elvett területüket. Én nem akarok könyveket ajánlani, nem kapok jutalékot Kissingertől sem. De Kissinger írt egy könyvet, az a címe, hogy Kínáról. Zseniális. Ahol van egy pont, amikor azt mondja Kissinger, hogy ő elment Pekingbe tárgyalni Deng Xiaopinggel. És mondja Tengnek, hogy milyen csodálatos Vladivostokban, szovjet-amerikai csúcs van. Mire Teng válaszol, Vladivostok, ősi kínai város. Minden benne van ebben az egy mondatban, nem kell tőle többet idézni. Tehát máshogy fogalmazva, én azt várom, hogy Kína határait módosítani fogja, nem ma, de a történelmi hónap után igen. Mi a kínai dilemma? Kínában 3 dolog szent, minden mást lehet bírálni. Mit nem lehet bírálni? A kínai államhatárokat, mondom magyarul, Tibet, ujgur terület. Én Tibetben voltam, a világ egyik legszebb tája, ha kérdeznek, én bármire válaszolok. Nem lehet bírálni a kínai atompolitikát, és nem lehet bírálni azt, hogy Kína Tajvannal egyesülni fog. Nem akar, fog. Hogy mikor, hogy, ez majd eldől a történelembe. Hihetetlen érdekes kérdések. Én most egy tényleg vázlatot szeretnék mondani, és önök utána kérdezzenek. Ez a Kína rendkívül hosszú távra politizál, nem 4 éves időszakokra. Sokkal hosszabban értékeli a történelmet. A harmadik globális játékost úgy hívják, hogy Oroszország. Mi az, amit nekem erről tudni kell? 1. A Szovjetunió szétesik. Nem akarok túl sok könyvet javasolni. Most jelent meg magyarul Bush, idősebb Bush, tehát nem a fiatalabb, mert azt felejtsük el. Idősebb Bush és a Nemzetbiztonsági Tanácsadó Szukroft emlékirata. Én bármely könyvet kapok, 1,5 nap alatt kiolvasom, ezt 7. olvastam, mert a Bush a gyötrődéseit írja le. Én ilyen amerikai elnöki könyvet nem olvastam. Mit csináljak Irakba? Bevessem az erőket? Ha igen, hogyan? Bevonjam ezt a Szaudarábiát? Hogy tudom távol tartani Izraelt? Hihetetlen érdekes. Tehát én javasolnám azt, hogy akit érdekel a rendszerváltás korszaka, olvassa el Bush-t. Zárójel, a Bush leírja, hogy az 1. számú stratégiai cél az volt, hogy az NDK-t leválasztani, bekövetkezik. Erről majd Európa kapcsán szeretnék szólni. A 2. számú stratégiai cél az volt, a szocialista rendszer leválasztása, bekövetkezik. A 3. stratégiai cél az volt, hogy a Szovjetunió szétverése, kezdjük a balti államokkal, bekövetkezik. Igen, csak egy rendkívül puha államfő van, Gorbacsov. Utána jön egy alkoholista Jelcin, és utána jön egy KGB-s Putyin. Teljesen más korszakok. Mi az orosz dilemma? Az orosz dilemma a következő. Hogyan tudom a hadsereget fejleszteni, és hogyan tudom az életszínvonalat garantálni? Válasz egyféleképp. A kőolaj és földgázt eladom. Igen, de a kőolaj és földgázáról lezuhant. Ebben a percben Oroszország rendkívül komoly stratégiai dilemmák elé kerül, zárójel, a katonai programjainak egy részét nem hajtotta végre. Utolsó megjegyzés. Orosz-ukrán háború. Az orosz-ukrán háború hihetetlen érdekes, mert új dimenziót hoz be Európába. Mit mondanak az amerikaiak? Forradalom volt Kijevben. Mit mondanak az oroszok? Puccs volt. Szerintem a kettő egyfajta keveréke történik. Mi az amerikai kérés? És ezt szeretném elmondani. Az Egyesült Államok azt kéri a NATO legutolsó csúcsértekezletén, hogy a NATO 28 állama vigye föl a katonai kiadásait a GDP 2%-ára. Zárójel korábban 3 volt, most 2. A 28-ból 4 teljesíti a 2%-ot, a görögök, akik a törökök ellen fegyverkeznek, az észtek, a britek és az USA, senki más. Ezért 10 éves időszakot kap a NATO, hogy érje el a 2%-ot. Mi a második amerikai cél? Azt kérik a volt szocialista országoktól, hogy kérjük, hogy a mi területünkön amerikai csapatok állomásozzanak. A baltiak
a skandinávok, több mint skandinávok nem volt szocialista ország, a lengyelek, a románok elfogadják, kőkeményen ellene vannak a franciák, a németek, az osztrákok, a csehek, a szlovákok és a magyarok. A szlovákok teszik hozzá, hogy örülünk, hogy végre nincs idegen csapat a területünkön, mire Merkel bejelenti, hogy megvétózza az amerikai csapatok európai állomásosztatását, hiszen az 1997-es NATO orosz alapszerződése ütközik. Mire az USA azt mondja, hogy nem baj, akkor rotáljuk a csapatokat, és ettől kezdve a megállapodás szellemével tényleg ütközik, de a vetőjében nem. Hihetetlen érdekes. Mi a következő? Az USA azt kéri az orosz-ukrán konfliktus kapcsán, hogy a volt szocialista országok olcshavas áron adják át a volt szovjet haditechnikát Ukrajnának, és vegyenek új modern NATO technikát, mondom magyarul, vegyenek amerikai fegyvereket. Rendkívül érdekes. Utolsó megjegyzés. ENSZ közgyűlés tavaly az Egyesült Államok külügyminisztériumának helyettes államtitkára Nuland asszony bekérheti a volt szocialista országok delegációvezetőit, és azt mondja, hogy nagyon szépen kér minket, tudja, hogy a embargó sokba kerül, hogy addig tartsuk fönn Oroszországgal szemben az embargót, amíg az USA kéri, és ne addig, amíg a németek kérik. Hát ennél élesebbé tenni a német-amerikai ellentéteket rendkívül nehéz lett volna. Itt látszik az amerikai vonal. Egy megjegyzés, és utána mennék tovább, mi a német vonal, aztán visszamegyek az oroszokra. Németország olyan ritka történelmi pillanatban van, hogy határai mentén csak szövetségesei és semleges államok vannak, nincs ellenség. Németország eljutott oda, hogy problémáit nem katonai erővel akarja megoldani. Ugyanakkor van egy probléma. Az európai államok zöme fél a német egység utáni egységes Németországtól. Kohl ír erről egy könyvet, tőle se kapok jutalékot. A berlini fal leomlásától a német újraegyesülésig. Csodálatos. Ahol leírja ezeket a dilemmákat. Leírja, hogy legjobb barátja Mitterrand az újraegyesítés ellen van. Leírja Margaret Thatcher egész tevékenységét. És leírja a magyarok szerepét, hogy a magyarok mi mindent megtettek a határnyitásnál, stb. Érdemes ezeket megnézni. Ténylegesen brilliáns könyvek és egyik korszakról kiválóak. Csak hogy megjelent most Jóska Fischernek, a volt külügyminiszter, a kancellárnak könyve, érettségie van most a Harvardon tanít. A Jóska Fischernek Megosztott Európa című könyve, magyarul nem jelent meg, németül és angolul jelent meg, ahol azt mondja, hogy az egységes Németország Európának túl sok, a világnak túl kevés. Hát én azt mondtam, hogy ennél szebb mondatot életemben nem tudtam volna kitalálni, tökéletesen leírja a helyzetet, zseniálisan. Magyarul a német diplomácia mielőtt bármit tesz, egyeztet Párizsal. Tessék megnézni, mindenhova együtt megy Berlin és Párizs. Mert úgy érzik, hogy ettől kezdve egy olyan európai erő van, amely követhető. Lásd most a migráns kérdésbe, ahol egyébként Európa nem követi, de ez egy más kérdés, majd a migránsok kapcsán erre szeretnék rátérni. Mi az orosz dilemma? Az orosz dilemma az, hogy Oroszországot visszanyomták a középkori határokig. Egy ilyen helyzetben számára Krím élet-halál kérdése, hiszen itt van Oroszország egyetlen mélytengeri kikötője. Hogy választják le a Krímet? Pontosan úgy, hogy a nyugat Szerbiáról 1999-ben Koszovót. Én 99-ben a NATO-ban tanultam. Pontosan azokat a lépéseket ismétlik meg az oroszok. Az oroszok soha nem fogadták el Koszovót, a nyugat soha nem fogadta el a Krímet. Az orosz-ukrán konfliktusnak rengeteg vetülete van. Én kettőt hagy mondjak el. Egy. Az oroszok számára a szeparatista területek véleményem szerint alkupozíciót jelentenek. Bármilyen autonómiaért cserébe hajlandók ott mindenről lemondani. De nem mondanak le a Krímről. Ezt Európa elfogadta, a nyugat-európaiak, ukránok elfogadták, az amerikaiak, britek, a baltiak nem. Erről is lehetne egy önálló eladást. Második. A jelenlegi előrejelzések szerint ez év őszén nagy valószínűséggel megindulhat egy migráns áradat Ukrajna felől, ami a visegrádi államokat fogja elsősorban érinteni, gazdasági migránsok, nem politikaiak, mert az alaphelyzet az, hogy új mértékben drágul minden Ukrajnába, áram lehetne sorolni, hogy ezt a lakosság nem tudja kifizetni. Tehát rendkívül furcsa ősznek nézünk elébe, meglátjuk, hogy ezekből a jóslatokból mi sül ki. Arab világ. 4,5
vagyok az arab tavasz kezdete után. Mi a dilemma? Hogy amit meghirdettek, mint arab tavasz, abból semmi nem jött be. Egyetlen helyen ért el részsikert az arab tavasz, ez Tunézia, ahol az iszlám állam megjelent és mindent tönkretett. Kezdjük az elején. Mi az arab világ definíciója? Mi Európában úgy tanítjuk, hogy az arab világ Marokkótól az Irak irányi határig terjed, ezt úgy hívják, hogy Shat el-Arab. Mi az USA definíció? Ez plusz Törökország. A kettő teljesen más. Ha Törökország, arab ország, új helyzetben vagyok. Én még egyszer mondom, hogy vázlatot mondok, és utána önök kérdeznek, bármire válaszolok. Arab világ. Az arab világ vezető hatalma csak és kizárólag Egyiptom lehet, nagy terület, nagy lakosság, központi fekvés. 90 év után a muzulmán testvériség átvette a hatalmat, és kiderült, hogy nincs társadalompolitikája, gazdaságpolitikája, szociálpolitikája, stb. És a hadsereg elzavarta őket. Én másnap reggel voltam a tévében, és azt mondtam, hogy értsék meg, 52 óta Egyiptomban a hadsereg gyakorolja a hatalmat kiválóan. Nem lehet összevetni egy svájci, svéd, norvég hadsereggel, át más a feladata. De egyiptomi szinten ez a hadsereg kiválóan gyakorolja a hatalmat. Csöng a telefon, egyiptomi nagykövet, azonnal menjek be. Bemegyek, szóval pontosan azt mondtam el, amire őt Kairóból utasították. Nagyon szépen köszönjük, mondom, hát engem Kairóból nem utasítottak, de hát ez a véleményem. Elkezdett ölelgetni, pár nap múlva meghalt infarktusban. Én mindig elmondtam, hogy a kettő közt én nem látok közvetlen kapcsolatot, de úgy éreztem, hogy amit mondok, az számomra logikus. Még egy megjegyzésem, hogy nem. Engem, ha bárhova meghívnak, nagyon szívesen nem megyek, de egy véleményem van. Ugyanazt a véleményt mondom itt és ott. Nincs két véleményem. Emiatt egy tévé évek óta nem hív meg, most meghívtak. Az összes többiben járok, pont vége, nem akarok itt részletekbe belemenni. Tehát itt tartok jelenleg. Arab világ. Néhány megjegyzésem, hogy lenne erről az arab világról. Törökország. Most nem menjünk bele, hogy arab országra sem. A törökök minden szomszédjukkal rossz viszonyba keveredtek. A török hadsereg teljes vezetését Erdogán lecsukta. Amikor kiderült, hogy Egyiptomban az alkalmatlan politikai vezetést a katonák elzavarják, Erdogán megijedt. Ráadásul közzétették a fia korrupciós ügyeit. Mit csinált? A börtönből a katonákat kiengedte, a rendőri vezetőket lecsukatta. Hát én néztem, hogy ez hosszú távon jó megoldás-e, én Budapestről nem így látom, kiírta a választást, mert abszolút többsége volt és kétharmadot akar, az abszolút többséget is elvesztette. Mire azonnal elkezdte a kurdok elleni háborúját, hogy a lakosságot nacionalista alapon maga mögé állítsa. Hihetetlen érdekes. Törökországnak jelenleg Erdogánnak 3 stratégiai célja van. 1. Szétverni a kurdokat. Nem a PKK-t, a kurdokat. A második célja bármi áron elzavarni Assadot, és egy törökbarát szunita rendszert hatalomra juttatni Szíriába. A harmadik célja az iszlám állam elleni föllépés. Amerikaiak nem szólnak, Európa rendkívül komolyan tiltakozik a török politika ellen, mert ezt a politikát támogatni nem lehet. A németek már az ott lévő erőiket kimondták. Szeretném elmondani. Egy ilyen helyzetben mi a jellemzője Iránnak, és utána térjük rá migránsokra. Iránnal 12 évig tárgyaltak a nyugatiak, hogy valamilyen kompromisszum szülessék. Ez létrejött. Megköttetett az az atomalkú, ahol Irán nem mondott arról, hogy atomfegyverei legyenek, a nyugat pedig folyamatosan a szankciókat, amerikai, Európai Unió elszankciókkal oldja. Ettől kezdve a világon mindenki megy Teheránba, hogy üzletet kössön. Engem behívott az iráni nagykövet, és azt mondta, hogy X országos vezetővel 2-esben menjünk ki, és elmondja, hogy Irán miket hajlandó azonnal megvenni és készpénzzel fizetni. Én ezeket az információkat illetékeseknek továbbítottam, az összes többiről majd dönt a történelem és a politika. 3 erőcsoport ellenezte ezt a megállapodást, a szuniták. Itt elsősorban Törökországról és Szaúd-Arábiáról van szó, Izrael és az amerikai republikánusok. Elhasználtam 25 percet, migránsok. A migránsokkal kapcsolatban egy dolgot még el kell mondani. Létrejött az iszlám állam, Irak északi részén is átmentek Szíriába, és az iszlám állam is 3 lépcső stratégiába gondolkodik. Első lépcső, kalifátust létrehozni, megtörtént. Második lépcső,
a világ különböző terrorszervezeteit maga alá hajtani. Ez részben megtörtént, a Boko Haramtól kezdve rengeteg szervezet elfogadta az iszlám állam vezető szerepét. 3. A világ minden részén legyenek olyan sejtek, amelyek adott pillanatban készek és képesek bombamerényletet végrehajtani. Nagyon örülnék, ha ezekről kérdeznének, mert akkor rá lehet térni. Ebben a helyzetben mi a migráns probléma? A migráns probléma az, hogy ezek a migránsok két irányból megindultak. Az egyik irány Fekete-Afrika. Fekete-Afrikában ezeket a srácokat összeszedik, megmondják, hogy mennyire hozzák át Európába, és a pénz egyharmadát megkapja a helyi rendőrség. Ez azt jelenti, hogy a helyi rendőrség abban érdekelt, hogy a migránsok menjenek. Nem abban, hogy maradjanak, hát ez neki pénz. Mi a probléma? 3 dolgot ígérnek a migránsoknak. Én ezt nagyon sokszor elmondtam. Ha átér Európába, jó lakás, jó állás és jó kocsi. Ide jön ez a szerencsétlen, semmihez nem ért, nyelvet nem tud, és csak időkérdésre radikalizálódik. 2008 óta Európa nem tud kijönni a gazdasági válságból. Egy-egy ország kijött, ha rákérdeznek, elmondom, és nincs szükség ilyen mennyiségű képzetlen munkaerőre. A második irány a közel- és közép-keletről jövő emberek, ez a török, görög, macedón, szerb, horvát, magyar irány, ezt 5 naponta a tévéből látják. Ettől kezdve milyen stratégiák lehetségesek? Az egyik stratégia, amit az olasz miniszterelnök mondott a G7-es csúcson, ahol azt mondta, hogy 3 lépést csináljuk meg. 1. Folytassunk hírszerzést a földközi tengeren, nézzük meg, honnan indulnak a migránsok. Tudjuk. 2. Süllyeszük el a migránsokat szállító hajókat, miután a migránsokat kimentettük róluk. 3. Szálljunk partra Líbiába és csináljunk rendet, mert Kadhafi után Líbiába luk van, ahol bárki átjött. Nem a líbek jönnek át Európába, de Líbián keresztül jönnek a fekete-afrikaiak. Zárójel. Hál' Isten, néhány napja folynak az Európa-Afrika közti találkozók, ahol Afrika azt mondta, hogy 2 dolgot kér Európától. Adjunk oda pénzt, hogy az emberek otthon maradjanak, vállalatok. 2. Mondjunk évi kvótát, amennyi embert Európa hajlandó átvenni, ezt tárgyalási alap. Európa egyet kért, az idejött illegálisan itt tartózkodó gazdasági menekültek visszaküldése. Afrika azt mondta, hogy rendben van. Tehát ez az egyik lépés. Zárójelben jegyzem meg, hogy olyan mértékben dolgozik az idő Európa ellen, hogy minél később lépünk, annál nagyobb lesz az ár, és radikalizálódik mindenki, az őslakosság is, és a bevándorlók is. Erre majd néhány dolgot elmondok. A második irány, a balkáni irány, ami egy teljesen más dolog. Líbiában viszonylag egyszerű rendet csinálni. Azt mondták az európaiak, hogy nem lehet partra szállni Líbiában, mit szólnak az oroszok. Fél órán belül közölt az orosz külügyminiszter Lavrov, hogy ők támogatják a partra szállást, szálljon partra, valaki végre csináljon rendet. Megszavazzák az ENSZ biztonsági tanácsában. Mindent megtesznek, csak végre lépjen Európa. Európa nem lépett. Az összes eddigi konfliktusban Európa egyedül nem tudott lépni. Zárójel. Most a normandiai négyek az USA nélkül próbálják az orosz-ukrán konfliktust rendezni, ezek a németek, franciák, oroszok, ukránok, meglátjuk, hogy ebből mi sül ki. Mi a másik probléma? Szíria. Mi a szíriai alaphelyzet? Hogy Szíriában a lakosság 6-8%-a síta. Itt létezik egy síta félhold, ez áll Irán, Irak, Szíria és a Libanon déli részén lévő Hezbollah. Mi a nyugati cél? Ezt a rendszert meggyengíteni. Melyik a leggyengébb láncszem? Szíria. Mi a török cél? Létrehozni egy szunita kormányt. Mi a probléma? Assadot nem szeretik, de tökéletesen tudják, hogy 2 reális politikai erő van, vagy ő, vagy az iszlám állam. Az iszlám államot gyűlölik. Assad kiírta a választásokat, messze megnyerte, a nyugat nem fogadta el az eredményeket. Tehát mi a probléma? A szuniták meg akarják dönteni, a nyugatiak meg akarják dönteni, hogy gyengítség Iránt és Oroszországot, a síták Assad mögött vannak, és őket támogatják az oroszok. Mi a német cél? Hogy végre üljenek le tárgyalni az oroszok és amerikaiak. A Kerry azt mondta tegnap, hogy elfogadják Assadot, hogy középtávon maradhat, és leülnek az oroszokkal tárgyalni, hogy lehet együtt fölépni az iszlám állam ellen. Az oroszok egyetlen földközi tengeri bázisa itt van Szíriában. Az oroszok ezt föladni nem hajlandók. Tehát teljesen érdekes, hogy amíg Líbiában relatíve egyszerű a rendcsinálás,
addig Szíriában ennek világpolitikai összefüggései vannak, orosz, amerikai, síita, szunnita és nagyon sok egyéb ellentét. Meglátjuk, hogy ezekből is ki migránsok. Én 9 nappal előbb javasoltam, hogy falat kell fölhúzni, mint hogy a Fidesz kormány tette. Az interneten engem elmondtak mindennek. Megjelent rólam az, hogy már a fiam is aljas volt, csak egy lányom van, tehát azért ez elég érdekes megjegyzések. Hihetetlen dolgokat írtak le. A 168 órában megírták, hogy jobboldali újságíró vagyok, mert X lapba írtak cikkeket. Én nagyon jó vagyok a újságírókat, tök mindegy, hogy jobboldali vagy baloldali. Én fölhívtam őket és írtam egy e-mailt, hogy idén eddig 156 cikket publikáltam. Abban a labban, amit ők említettek, 2. A Népszabadságban sokkal többet. A Népszavában ennyit. Nagyon korrekt volt a 168 óra, írásból bocsánatot kért, azt kérdezték, hogy elég ez. Mondom, persze, hogy elég, hát én nem akarok itt semmilyen jóvátételt vagy éven. Figyeljenek oda, azt mondták, értsen meg, hogy a szerkesztő aznap ilyen volt, ezért felelősségre. Engem ez nem érdekel, azonnal letörölték a hírt. Egy következménye volt, az ATV-be behívtak. Nem, ATV-be egy ember szeret engem, a Rónai Egon, van egy szár hölgy, aki nem, hát ezt mindketten túléljük. Föltették a következő kérdést, igaz-e, hogy Orbán Viktor a barátom? Mondtam, hogy életemben egyszer beszéltem vele, kb. 8 évvel ezelőtt egy nyugati konferencián. Igaz-e, hogy én javasoltam a fal felépítése kormánynak? Nem. Egyetértek a fallal? Igen. Ettől kezdve a negatív kommentek 80%-a eltűnt. Hihetetlen érdekes, hogy az emberek mire hogy reagálnak. Migránsok. 1848-tól 1945-ig Európából sokkal több ember ment ki, mint be. Szeretném elmondani. 1957-ben létrejön a mai Európai Unió jogelődje, a római szerződés, munkaerőre van szükség. Honnan jönnek? Dél-olasz, görög, jugoszláv. Bármit működik vissza. Nagyon gyenge. Most jó? Igen. Köszönöm. Tehát erre is szívesen válaszolok, hogy mit voltak a jugoszláv célok Tito alatt, hogy küldték az embereket. Nem jó. A következő. Erre egy dolgot vagy mondjak el, Líbiában egy nagygyűlésen követelték, hogy rúgják ki a nyugatiakat. Kösz, ez jó. És erre Kadhafi azt mondta, hogy elromlott a mikrofon, jöjjön ide, aki meg tudja csinálni. Kösz, senki. Ezért van szükség a nyugatiakra. Egyébként Kadhafi zöld könyvét, ha egyszer elolvassák, akkor komoly kételjeik lesznek, hogy az illető normális volt-e. Viszont Kadhafi azt mondta évekkel ezelőtt, hogyha őt megdöntik, akkor a migránsok át fognak járni Líbián. Ebbe igaza volt, jelenleg Líbiának 3 kormánya van. Amikor kiderült, hogy esetleg hajlandó a világ közbelépni, akkor azonnal egyesültek, tehát én hiszek az elvekbe. Ezek olyan szépek, hogy az ember síró görcsöt kap. Tehát 57-ben a bejövő munkaerő egyén, fiatal, szakképzett, nyelvet akar tanulni, integrálódni akar. A második, harmadik, negyedik, 5. garnitúra nem tud, nem akar integrálódni. Olyan kolóniákban él, ahol csak marokkói, török és egyéb lakik, és a szörnyű probléma az, hogy Európának ilyen mennyiségű migránsra nincs szüksége. Én példát adjuk, a Franciaország. A lakosság 10%-a migráns, és nem tud beilleszkedni. A lakáspiacon, a munkaerőpiacon, az oktatásban hátrányban van. Németország. A munkanélküliek aránya a migránsok és a németek közt 2:1. A migránsok második, harmadik, negyedik generáció 27%-a érettségizik, a németeknél ez majdnem 70%. Tehát van elmélet és van gyakorlat. Én mindig azt mondom, hogy van a morál és van a politika. A morál az, hogy szeressük egymást. Én ezt szoktam mondani, hogy befogadnék azonnal elég nagy lakásba lakok egy migránst, a Nemcov 23 éves barátnőjét, aki ukrán szépségkirálynő volt. A nejem ilyenkor mindig átgondolja, hogy elváljon tőlem, majd nem, de rosszul dönt, mert velem marad, de most ez egy más kérdés. De a valóságban Európa ezt a migráns tömeget nem tudja felszívni. Mi a német álláspont? 5 évvel ezelőtt a németek a migránsok 16%-ának adtak tartózkodási engedélyt. Tavaly 35-nek. Mi a német álláspont? Hogy szétosztjuk a migránsokat a
Az Európai Unió 28 állam közt kivaló az ötlet. Mi a probléma? Hogy nem tudjuk, hogy hány migránst. Ettől kezdve nincs miről tárgyalni. Következő. Akik jönnek Afrikából, Ázsiából, ezeket évszázadokon át kirabolták a britek, a franciák, a belgák, a hollandok, lehet sorolni. De nem a kelet-európaiak, nem a közép-európaiak. Tehát ez a térség nem érzi, hogy történelmi bűnei lennének, amit jóvá kell tenni. És a jelenlegi helyzetben minden országban vannak muzulmán emberek. Ez az arány Magyarországon 0,3-0,4%, igen, de a döntő részük itt végezte az egyetemet, integrálódott, magyar felesége van, és a felső középosztályba illeszkedett be. Más a helyzet, mint egy francia-német. Nekem meggyőződésem, hogy Európában egy ország dolgozta fel a múltját, ezek a németek. A Merkel azt mondta most, hogy Németország az elmúlt 25 évben 3 sikeres integrációt hajtott végre. Integrálta volt NDK-t. Én Budapestről nem érzem azt, hogy ez annyira sikeres lett volna, erről is lehet vitatkozni. Nem beszéltünk Koreáról, több száz dél-koreai delegáció ment Németországban megnézni, hogy történt az egység, hogy lehet ezt megoldani Észak-Koreával. Merkel azt mondta, hogy a második sikeres integráció a volgai németek integrálása volt. Igen, de a volgai németek nagy része nem volt német, hamis papíron jött. A harmadikra azt mondja, hogy integrálták a törököket. Mit mond Merkel? Ahhoz, hogy integráljak a törököktől, azt kérem, hogy tanuljanak meg németül, fogadják el a német jogrendszert és fizessenek adót. Oda ment Erdogan és azt mondta, hogy egy török maradjon mindig török, beszéljen törökül, ne akarjon integrálódni. Tehát én jelezni szeretném, hogy Nyugat-Európa leggazdagabb országai sem tudták megoldani a konfliktust. Norvégia. Néhány napja, kb. 10 napja naponta mennek át a migránsok Norvégiába, rendkívül érdekes útvonalon, nem mutatom, Damaszkusz, repülővel Moszkva, repülő Murmanszk, majd Murmanszkból átmennek Norvégiába a sarkkörön túl. Ez egy hihetetlen mókás dolog. Itt a norvég-orosz közös határ, a NATO idején ennek óriási jelentősége volt, NATO-Varsói Szerződés idején. És nagyon sok migráns azt mondja, hogy Norvégiához szeretne maradni. Én most jöttem haza. Fantasztikus a bére, de fantasztikusak az árak. Plusz egy norvég évben 10-től 12 nap van, amikor süt a nap. Na most az a migráns, aki a Szaharából jött, és a 365 napból 353-55-ben nincs napsütés, nehéz helyzetbe kerül. Nem akarok hülyeségeket, vicceket elmesélni, nem egyszerű a helyzete. Zárójel, Norvégia napi 10-12 migránstól, aki átmegy, idegbeteg lett, tehát nem túl egyszerű akkor azt nézni, hogy Magyarországra milyen számú migráns jön. A magyar válasz az, hogy Magyarország azért épített falat Kínjába, mert nincs európai megoldás. Európa továbbra is a kvótarendszert erőlteti, amit meg lehet csinálni, ha nem jön több migráns, de amíg jön, addig nincs miről tárgyalni. A Szijjártó pontjai tökéletesek. 1. Kvótarendszert nem fogadjuk el, 2. rossz a nyugat PR-ja, 3. Európai Unió külső schengeni határainak védelme. Kérem, a görögök nem tudják védeni a határt. Az új görög kormány sem fogja tudni védeni a határt, tehát európai megoldás lesz. Minél később lépünk, annál nagyobb lesz az ár. Szeretném elmondani. Tehát jelenleg itt tartunk. Mindenki azzal szórakozik, hogy milyen a magyar-horvát viszony. Szembe kerültek egymással az elmúlt napokban a svédek, a dánok. A németek lezárták a francia határt Elzász-Gotthardnál. Szembe kerültek egymással a svédek és a norvégok. Tehát olyan konfliktus tömeg jött elő, ami 2 hónappal ezelőtt elképzelhetetlen volt. Minél később döntünk, annál nagyobb lesz az ár, és radikalizálódni fog mindkét társaság, az őslakosság és a migránsok is. Én kaptam 40 percet, ezt pont elhasználtam, én azzal fejezném be, hogy nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtak. Teljesen új helyzet van 24 óra óta terrorfenyegetettségben, rengeteg dologban gyors változások vannak. Én ráérek, még egy parkolóhelyet kaptam, tehát kocsim van, remélem a végén is lesz. És bárkinek bármilyen kérdésére nagyon szívesen válaszolókat tudok. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtak, kinek milyen kérdése van. Oké, köszönöm. Tiszteltel arra kérek mindenkit, hogy gyűjtsünk össze szerintem egy 5-10 kérdést, és akkor utána a professzor úr meg tudja válaszolni. Jó, csak akkor veszek előpapírt.
Jó estét kívánok! Én köszöntöm a jobb és baloldali beépítetteket, meg a valódi hallgatóságot, meg a feleségeket. Én szerintem ennek az egész migráns és közel-keleti helyzet, ezért mondtam a fülecskéket, Izrael az oka. Na már most én erről szeretnék egy kicsit bővebb tájékoztatást, mert Izrael, ahol ott van, ott terjeszkedés, ott területfoglalás, gondolom érti dolgálni, nem akarom bővezni. A második, tehát azért mondom, én azon a négyet felsorolok. A második pedig itt elhangzott Kína és az Egyesült Államok viszonya. Na most Amerika akármekkora nagyhatalom, azért Kínával, szóval egyelőre a Kína a legnagyobb hitelezője a pénzügyileg, gazdaságilag az Amerikai Egyesült Államok. A harmadik kérdésem a migrációval kapcsolatban, hogy Görögország nem áll be a sorba. Tehát ő visszautasította az IMF segélyt, végül aztán azért mégiscsak fejezzük ki úgy, hogy ráerőltették. Most nem esetleg az is lehet ebben a migráns kérdésben, hogy na hát, ha nem kellett, ugye nem akartál beállni a sorba, nem hagytotta a derekat, na adunk neked egy kis migráns rohamot, aztán kezdjél el, amit akarsz, küld tovább. És a negyedik kérdés pedig az, hogy amíg a kerítést nem kezdték el építeni, mert az egy később jött be. Itt kapásból 10, közgazdász, biztonság, és nem tudom, hogy jogász is-e, de bizonyosan nagyon jól ért hozzá, mert kapásból 10, csak nem gondolkoztam rajta, olyan cselekedetet sorolok fel, amiért a magyar hatóságok, akkor még a rendőrség, már a hadműség is, ugye kerítés még nem volt, vízágyukkal, kutyákkal, lovas rendőrökkel felléphetett volna migránsok ellen. Ugyebár tiltott határátlépés, hatóságnak való ellenszegülés, szemmetelés, járványügyi szabályok megsértése. Hadd ne soroljam. Elnézést, hogy hosszúra nyújtottam. Elnézést kérek, egy kis figyelmet szeretnék kérni, hogyha lehetséges, legyenek kedvesek a témával kapcsolatos kérdéseket és megjegyzéseket feltenni, és ha lehetséges, nagyon több mondatokban, mert nagyon sokan vagyunk, nagyon sokan szeretnének kérdéseket feltenni, legyenek kedvesek ezeket a szempontokat betartani. Köszönöm szépen, és itt a következő kérdés. Bocsánat, Feri elmondta, amit akart, hadd erősítsek még egyszer. Tessenek szívesek még kérdezni. Olyan szívesen beszélne, mindenki kísérőadást tartana, de kérdés legyen, rövid, frappáns kérdés, mert sokan vagyunk. Köszönöm. Professzor úr, nekem a legfontosabb kérdésem az iszlám állam. Egyáltalán, hogy az iszlám állam hogy jött létre, ki finanszírozza, honnan szerzi be ehhez az óriási hadsereghoz szükséges muníciót, mert voltam katon, és tudjuk azért, hogy egy sima gépi szörmennyi lövedékkel, honnan van a logisztikája, honnan van az egyebek, és kiveszi meg az olaját, hogy ebből pénze legyen. A másik kérdésem szintén, hogy Izrael szerepe ebben a régióban, mert arról nem beszélt, és röviden a harmadik, és az, hogy miért nem csinál a NATO is Európa lezárni a déli határt tengerileg, miért nem született blokkádot, miért nem küldi vissza a migránsokat egy másik hajóval, és elítélni a csempészeket és ezeket a hajókat felrobbantani. Hogy ez miért késik, azt nem tudom. Köszönöm szépen, ennyi lett volna. Válaszolhatok most már összerném. Az első 3-4 kérdésre, Izrael. Ez egy szörnyű nehéz dolog, én onnan indítanám, hogy Izrael létrejötte óta kétpárti amerikai támogatás övezte. Az elmúlt években Netanyahu ezt a támogatást eljátszotta. Jelenleg a demokraták sokkal kevésbé vannak Izrael mögött, mint a republikánusok. Erre az amerikai történelem volt példa.
Netanyahu az elmúlt 2 választáson egyértelműen a republikánusokra tett, és őket hívta meg. Ilyet nem lehet csinálni. Én nekem a republikánusokból a McCain helyettes az alelnök jelölt volt a kedvencem, a Sarah Palin. Szerintem baromi jól nézett ki hátulról. Lehet, hogy ilyet nem érik mondani, bocs. A csaj elképesztően ostoba volt, Alaszka kormányzója volt korábban, megkérdezték, mit tud Oroszországról, azt mondta, hogy tiszta időben átlátok és látok mindent. Nekem ezt válaszolja valaki az egyetemen, április 1-én jót röhögök, mert egyébként ezt válaszolja, kivágom. Tehát azért ez nehéz. Én azért vagyok nehéz helyzetben, mert egyetlen diplomatával nem jövök ki Pesten, ez a Moore úr, az izraeli nagykövet. Én nekem meggyőződésem, hogy a Moore annyira aktív Pesten, hogy ez kontraproduktív. Én elmondanám a saját tapasztalataimat vele, a könyvembe is beleírom. Ausztriában tanácsadó vagyok kb. 15 éve az osztrák kormány mellett. Kim voltam, amikor csöng a telefon kb. 1,5 éve, izraeli követség velem akar beszélni. Azt mondta, hogy mit mondtam tegnap a tévében Izraelről. Mondom, hát nem a tévében, a rádióban, nem Izraelről, hanem Szíriáról. És nekem van egy stílusom, ami nyilván nem fekszik rengeteg embernek. Hozzátettem, hogy remélem, hogy a Mossad Izraelben jobban dolgozik, mint az ön emberei itt. Baromira berágolt, behívott a követségre beszélgetni, időt a többi biztonságpolitikai szakértővel is ezt teszi, és azt mondta, hogy egy ilyen dosszié van róla. Mondom, engedjen meg egy megjegyzést. Ha Izraelbe a magyar nagykövet behívna egy izraeli egyetemi tanárt, hogy ilyen dosszié van róla, mit szólna, azt elküldeni a fenébe, akkor miről beszélünk? Azt mondja nekem, hogy ő ki akart küldeni engem újságíró küldöttséggel Izraelbe, ezek után nem küld ki. Azt mondtam, hogy nézze, ha ki akarok menni, kimegyek, mert van pénzem. Mondtam, hogy oldjuk a feszültséget, azt mondtam, figyelj, de fizessen nekem egységet, ez 60 forint, és ettől kezdve jót mondok Izraelről. Szerintem ez is jó poén. Mire a Pali közölte, hogy vegyem tudomásul, hogy ők nem fizetnek. Mondom, én vagyok a hülye, mi hülyeskedtem. Ettől kezdve kerültük egymást, amíg a Hír TV-be szemben nem kerültünk egymással. Engem az ATV-be azért nem hívtak hosszú ideig, most 2-szer meghívtak, de más műsorba, mert azt mondtam, amikor az izraeli Hamas háború volt, hogy mindkét fél népírtást követel. Azt mondták, hogy ezt nem lehet elmondani. Másnap ezt mondta a brit parlament, rá 2 napra a francia parlament, tehát túl sokat nem tévedtem. Na, a tévében Moore, mikor meglátta, hogy én vagyok egymás után, akkor között, hogy csak utána hajlandó jönni, hogy engem kommentáljon. A Hír TV baromi korrekt volt, egy pillanat alatt más műsort csináltunk, nem Izraeltől szerepeltem, franc ugye miről. Nem jó, béküljünk ki a Moore-ra, mondom, figyelj, de mondjon egy összeget, vegyél a nejemet, és kvittek vagyunk. Nekik berákott. Én ennél többet nem tudok csinálni, jelenleg itt tartok. Tény az, hogy Izraelnek kiváló a hírszerzése, kiváló a high-tech, kiváló a hadserege, de a Netanyahu-féle politika véleményem szerint az országos stratégiai hátrányba sodorja. A demokratáknak nagyon elegük van ebből a vezetésből. Ha figyeltek, egy példa, amikor a Sárközi és a Obama beszélt, és a Sárközi azt mondta, hogy elegem van abból, hogy nem tudták, hogy a mikrofon bekapcsolva maradt, hogy hetente egyszer fölhív és kioktatni Netanyahu, mire azt mondta, Obama, te beszélsz, engem naponta többször hív föl. Tehát ezek szörnyű nehéz dilemmák. Én remélem azt, hogy Izraelnek lesz egy ennél sokkal jobb vezetése. A második megjegyzés Kína-USA hitelező. Jelenleg a világ valuta tartalékának 1/3 van kínai kézben. Az alapdilemma az, hogy mit csináljanak. A dollár gyenge, az euró mint világpénz nem működik. Erre a kínai válasz az, hogy oké, a yuan legyen világpénz, csak hogy a yuan pár héttel ezelőtt megtorpant. Tehát eddig iszonyú ment. Én felelős vagyok Magyarországon a kínai felsővezetés képzésért 10 éve. És aki a partnerem, az a Bank of China európai igazgatójának, a Chennek a felesége. Nagyon szeretem őt is és a férjét is. És a Chen, aki Pekingbe magyar pénzügyszakot végzett, azt mesélte, hogy olyan szegény volt középiskolában, hogy nem volt mit ennie, és azt mondta a tanár, ha jól akarsz lakni, menj el Magyarországról, mindig lesz étel. És ide jött. Hát ma már nem ez a problémája. Tehát ez a kínai dilemma, hogy mit csináljanak a szabad pénzeszközökkel. Görögország. Én a görög válságot úgy látom, hogy teljesen mindegy, hogy odaadjuk el 86 milliárd eurót a görögöknek vagy sem,
Görögországban valóságban fizetésképtelen, és a pénzt soha nem tudja visszaadni. Meg lehet oldani, lehet mondani, hogy kitolom 20-ról 70 évre a fizetés, kapsz 10 éves moratóriumot, akkor 10 év után áll fejre. Tehát ez a pénzösszeg, amivel tartoznak, ez visszafizethetetlen. Én nekem rendkívül idegesítő volt a pénzügyminiszter, a Varoufakis, ő is mindig mindenkit kioktatott, de volt egy mondata, ami döbbenetes volt. Azt mondta, ha egy magánember 10 000 euróval tartozik, egy banknak vége van. Ha egy ország 300 milliárd euróval tartozik, az tárgyalási alap. Ennél pofátlanabb megjegyzést keveset hallottam, de a Palinak igaza volt. Görögország. Egy megjegyzés még. Európában a görög gazdaság az utolsó előtti, az utolsó Ukrajna. Amikor Ukrajna azt mondta, hogy 2021-ben belép az Európai Unióba, oroszok fetrengtek a rögléstől, hogyha belép vége az Európai Uniónak. Senki nem mer válaszolni, 6 év van, még ki berma 6 évre előre jósolni, de a NATO-ban nem léphetnek be. Az utolsó kérdés az volt, hogy bizágyú kutya. Hát ezt megtettük volna, akkor a sajtó nyugaton még sokkal negatívabb lenne, mint most. Zárójel. Ezt jelenleg nem teszi meg senki. Spanyolországban, németeknél, osztrákoknál, horvátoknál kőkeményen fölép a rendőrség, ha kell vízágyúban. Kutyákat nem vetettek be. Én egyetlen megjegyzést hadd tegyek. Én szeretek utána nézni dolgoknak. Én csak úgy megyek el reggel a tévébe, hogy fölkelek hajnalban, nejem meg akar ölni, és 2-3 óra alatt átnézem, hogy mi történt éjjel. A migránsválság kellős közepén lementünk a nejemmel Szerbiába, és egy éjjel megnéztem, hogy mi történik a szerb-magyar határ-szerb oldalán. Elképesztő. A migráns megjön busszal Magyar Kanizsára, a gazdag a taxit fogad, szállodába alszik, étterembe megy, a szegényebb vesz biciklit, vagy lesétál a határa. Néztem. Magyar területről jelzik, hogy mikor lehet átjönni. A migránsokat mindenki átveri. Beültem abba az étteremből, a migránsok vacsoráznak Magyarban és a főterén. Én 14 évet éltem, volt Jugoszláviában, tehát viszonylag jól beszélek szerb-horvátul. Ettünk egy pizzát a nejemmel, 2 pia, kérem a számlát. Horribilis pénzt hoztak ki. No, bocsi, nem vagyok migráns, és beszélek szerb-horvátul. Bocsi, akkor hozzuk a valós számlát. Elképesztő. Mi a migráns idejön, mindenki megfejt. A taxis, mindenki, bocsánatot kér. Néztem a szerb rendőröket. Ott állnak karbatett kézzel, és ellenőrzik azokat a szállodákat, éttermeket, ahol a migránsok vannak, nem a migráns. Na most, hogy mi ellenőrzi a szállodát meg az éttermet, erre hagyj ne menjek bele, a józan eszem megadja a választ, nem célszerű kutyákkal fölépni. Egy adott szituba, igen, nincs adott szitu. Itt valaki mondta, amikor átett a mikrofont, hogy mi a kérdés. Magyarország egyik sztár riportere a 80-as években a Deutsche Bank elnökével készített interjút, és mondta, még a Deutsche Bank elnökkel közbeszólt, oké, mi a kérdés? A második úr azt kérdezte, hogy az iszlám állam létrejött-e. Hihetetlen érdekes. Az iszlám államot az Egyesült Államok hozta létre. Ez ma már publikus. Miért? Hogy egy szunita szervezet gyengítse Iránt. Igen, de az iszlám állam elment radikális irányba. Ki fizeti? Az öbölmenti szupergazdag államok plusz Szaúd-Arábia. Az USA kb. Fél éve közölte, hogy jó lenne, ha ezek az országok nem támogatnák az iszlám államot. Mindegyik közölte, hogy mostantól nem támogatom. Ugyanannyi pénzt utalált, azt ezt magánemberek küldik, nálunk demokrácia van. Hát nem tudom ezeket az embereket befolyásolni. Magyarul pofátlan hazudik továbbra is mindenki. Második megjegyzés. Hogy tudják eladni a kőolajat? Baromi olcsó. A világpiaci ár töredékért. És aki megveszi, az rengeteg extra profitot keres rajta. Régiség. Én nem akarok belemenni a régiségpiacba, mert nem ezért hívtak meg. Ma a világon a jó minőségű régiség eladható. Egy gyűjtőt nem érdekelnek a jogszabályok. Őt az érdekel, hogy neki ez meg legyen. Elképesztő pénzeket lehet keresni, és ha megfigyelik, az iszlám állam a régiségből rengeteget profitált. Szervkereskedelem, igen, ebből is. Emberkereskedelem, igen. Rendkívüli mértékben csinálják. 5 embert lefejeznek, a 6. fizet. A japán politika attól változott meg, hogy elraboltak 2 japán. Mit mond Japán? Nálam aligban muzulmán jól élnek, én senkit nem engedek katonát Japánon kívülre, tehát nem lehet bajom. 2 japánt lefejeztek, a japán biztonságpolitika megváltozott, horribilis pénzzel támogatják már a közel-keleten az iszlám állam ellen harcolókat, és megváltozott az egész stratégiai céljuk. Tehát az iszlám állam tudatosan csinál mindent, PR.
Kérem, az iszlám állam PR szakemberei amerikai egyetemeket végeztek. Honnan van emberük? Rengeteg ember van Európában, aki boldogtalan, aki a globalizált világban csalódott. Az oroszok tegnap előtt tették közé, hogy 12.500 orosz állampolgár harcol az iszlám állam oldalán. Körülbelül 2 hete tették közé a németek, hogy 100 német halt meg eddig az iszlám állam oldalán. Tehát nehogy félreértés legyen, nincs olyan európai ország, ahol még nem mennének emberek az iszlám állam mellé. A 80-90%-ok muzulmán, a többi keresztény, aki áttér a muzulmán hitre, mert csalódott, szerelmes vagy egyéb ilyen problémája van. Izrael szerepe. Én erről előbb beszéltem. Nekem meggyőződésem az, hogy Izraelnek kiváló hírszerzési kapcsolatai vannak Szaúd-Arábiával, Marokkóval, Jordániával, de az alapvető politikai stratégiája, én látom, téves. Azt mondta a nagykövet, hogy aki egy rossz megjegyzést tesz Netanyahu-ra, az antiszemita. Ez egy baromság. Hát ilyet Magyarországon az 50-es években mondta. Az utolsó kérdés az volt, hogy NATO határlezárása. Hát a probléma az, hogy mi ezt nem NATO erővel szeretnénk megoldani, hanem Európai Unióval. Az Egyesült Államok bő egy évvel a jövő novemberi választások előtt nem akar szárazföldi erőket küldeni az iszlám állam ellen. Az ausztrál miniszterelnök azt mondta, hogy zárjuk le Európát, hogy ő teszi haditengerészettel. Ausztráliába az mehet be, akit engednek. Most kis létszámú szír menekültcsoportot engednek be. A migránsokat szállító hajóknak adnak élelmiszert, vizet, üzemanyagot és visszazavarják őket. Második megjegyzés. 4 helyre mehetnek a migránsok. A második az USA. 2 oldalán óceán, északon Kanada, délen Mexikó, 2000 km fal, tűzparancsal. Még egyszer nem kutyákkal, tűzparancsal. A harmadik a szupergazdag arab államok, eszük ágában így szegény arabot fölvenni, részint ott a séta szunita ellentét, részint ha olcsó munkaerő kell, akkor Pakisztán, India, Fülöp-szigetekről hozzák, és néhány év után elküldik. Tehát az egyetlen céliránya a migránsoknak Európa. Mi a probléma? Jelenleg a világon 210 millió migráns van, ez a világ lakosságának 3%-a. Ez 20-30 éven belül fölmegy 500 millióra. Afrika lakóinak a száma a mai számról 20 év múlva fölmegy 1,3 milliárdra, kezelhetetlen. Tehát vagy képes Európa önmagát megvédeni, vagy végveszélybe sodorja önmagát. Köszönöm szépen, következő kérdések. Tisztelettel köszöntöm a Nógrádi urat, és jó estét kívánok mindannyiuknak. Én Dikafalvi Máté László vagyok. 4 rövid kérdésem van. Az első biztonságpolitikai jellegű. Miért nem veszik el a mobiltelefont a beözöllőktől? Rengeteg biztonságpolitikai információ van ezekkel a mobiltelefonokkal. Egyébként távközlési rendszerkonstruktőr vagyok és író. A második, én jártam gazdag országban, az arab világban, Kuwaitban, és talán a legszegényebben, Jemenben is, mert mi magyarok nyertük meg ott a távközlés technikát. Több mint 30 évvel ezelőtt volt ez utoljára. Olyan szemetet, amit ezek művelnek, még Ádemben se láttam, az angolok által elhagyott Ádemben se. Szedessük össze a szemetet azokkal, akik ezt az ocsmányságot művelik az országukban. Harmadik, lehetséges-e az EU-orosz összefogás, nevezetesen az amerikai, azaz USA nyomulása szemben, és az utolsó az, hogy a hazaárulás kategóriát be lehetne vezetni, mert itt lenne az ideje, mint azokkal a magyarokkal szemben, akik Magyarországot belföldön és külföldön pocskondiázzák, rágalmazzák. Mindent tesznek, csak nem a magyarok érdekében. Köszönöm. Oké, parancsoljon. Tisztelt professzor úr, azt szeretném megkérdezni, hogy arról van szó, hogy a nagy játékosok Amerika, Oroszország és Kína. Nem esett szó a földkönknek a déli részéről, tehát ők nem jöhetnek esetleg számításba az elkövetkező időkben a népesség növekedés és egyéb szempontból? Ez lett volna egy kérdés. Legalább a utolsó legyen egy lány, itt jelentkezett, ott egy hölgy, teljesen más a hatása. Köszönöm szépen, gazdasági válsággal kapcsolatban szeretnék kérdezni, hogy konkrétan melyik az az ország, amely kijött a gazdasági válságból. Köszönöm szépen. Kezdem hátulról.
Ez teljes véletlen. Öntapsolták, nem engem. Ki jött ki a gazdasági válságból? Két térség, Németország és a ráépült országok és a skandináv térség. Senki más. Mennyi az egyfőre jutó görög államadósság? 32 000 euró, visszafizethetetlen. Mennyi az olasz? 31 000. Csók. Mennyi a brémai, mint tartomány? 30 000. Hol a legnagyobb az ifjúsági munkanélküliség? Spanyol, olasz, görög és horvát. A horvátok rendkívül rosszul tárgyalták le az Európai Uniós belépést. Ebből időkérdése és óriási botrány lesz. Ma a horvát turizmus visegrádi turizmus. Olyan árai vannak, hogy egy nyugati ritkán megy oda. Én 40 évet szállodát vezettem le, félek, hogy viszonylag jól ismerem Jugoszláviát, illetve a utódállamot, Horvátországot. Tehát a horvátok, nézem az árakat, elképesztő árak vannak, miközben a papíron az infláció gyakorlatilag nulla. Ha megnézi egyik évről másikra az élelmiszerárak, a szállodai árak emelkedését Európa, az valami elképesztően drasztikus. Tehát a válaszom Németország, ráépültek, skandinávok. Az előző kérdés, déli játékosok. Hát ön a BRICS-re gondol, és a BRICS-nek elképesztő irodalma volt a világban. Körülbelül másfél éve nincs irodalma, mert a BRICS egyéb tagjai, Dél-Afrika, Brazília kiderült, hogy maximum regionális vagy szubregionális hatalmak, nem több. Tehát amikor azt mondjuk, hogy a BRICS kőkemény, Kína, India, Oroszország, Dél-Afrika, Brazília, ebből Dél-Afrika, Brazília regionális szerepet játszik, India esze ágában is globális játékossá lenni, tehát van Kína, Oroszország, amiről beszéltem. Első úr, 4 kérdést tett föl, mobiltelefon. Hát én azt láttam lehet Szerbiában, hogy létezik a legmodernebb mobiltelefonnal, jön térképpel, és az információt adja és kapja. El lehet venni tőle, ha megfigyelik Németországban, amikor bemennek, az utolsó zsebét is kiforgatják, de ez azt kell, hogy az illetőket nyilvántartásba vegyék. Ezek az emberek nem akarják, hogy Magyarországon vegyük őket nyilvántartásba, mert nem akarnak itt maradni. De tény az, hogy az útlevelük idézőjelbe elvesztett, a mobiltelefonjuk soha. A második megjegyzés szemét. Ön Magyarországgal kezdte, hogy ön járt Kuwaitba, Jemenben. Én azt javasoltam, hogy föl kéne venni a kapcsolatot az összes olyan emberrel, aki a harmadik világból jött, és Magyarországon végezte az egyetemet, vagy itt végezte a doktori, akkor még kandidátusinak írták, mai értelemben PhD, stb. Ezt a külügy elkezdte. A külügykereskedőháza részint ezt csinálja, hát partnereket keresünk. Rengeteg olyan vezető van, többek között Jemenben, aki itt végzett, de Vietnámban, Kínában, rengeteg helyen. Ezek az emberek boldogok, ha magyarul beszélhetnek, tehát rengeteg dolgot meg tudnánk csinálni szemét. Önnek teljesen igaza van, de a végigmegy az arab világ jelentős részén, hogy máshogy mondom, a harmadik világ jelentős részén elképesztő szemét van. Én 10 éven keresztül úgy éltem, hogy 6 hónap külföld, 6 hónap itthon tanítottam, rengeteg egyetemen a világon, rengeteg helyen van szemét. USA, ledobok egy szemetet 100-200 $, nem szemetelnek, próbáljak beszélni mondjuk Fekete-Afrikában 100-200 $, megesznek, tehát ez nem igaz. A harmadik kérdés az volt, hogy lehetséges-e Európai Unió orosz összefogás USA ellen? Nem. Az USA ezt nem tűri, amíg az Európai Unió 28 tagból áll és ennyire megosztott, pedig mindig lesz egy tömb, amelyik orosz ellenes és USA barát. Ha megnézem a skandinávokat, baltiakat, lengyeleket, románokat, briteket, soha ilyenben nem lennének benne. A németek, a franciák, az osztrákok, a csehek, a szlovákok, a magyarok ilyen. Tehát Európa szinte mindenben megosztott. A 4. kérdése érdekes volt és tapsot kapott, hogy mit lehet kezdeni azokkal, akik kőkeményen bírálnak. A válaszom az, hogy ha megnézi a magyar fölmérést, akkor azt látja, hogy ma a magyar lakosság kb. 85%-a nem akar migránst. Ettől kezdve egy kisebbség bármit mondhat. Ha egy liberális pártit elindulna a választásokon, nem akarom megmondani hány százalékot kapna, a parlamenti küszöb közelében nem lenne. Nekem a problémám az, én egész nap a német tévét nézem, imádom. Tegnap este is ment egy 80 perces műsor a migránsokról, kormány ellenzék. Hogy az alapkérdésekben egyetértenek. Mi 25 éve vagyunk egy új úton. Ezt valamikor el kell érni. Az ellenvéleményt el lehet fogadni, de hogy minimális jó szándék és logika legyen. Én nagyon sok politikustól ezt nem tapasztalom. Én nem akarok, soha nem mentem bele a magyar belpolitikába,
Hát nemrég azt mondta egy vezető, egy pártelnök, hogy Európa ennyire impotens, hogy nem bírja fölvenni Európába az európai lakosság 1000%-ét. Na most én elkezdtem számolni, az illető közgázt végzett, tehát tudja, mit beszél. 500 millió Európai Uniós van, ennek az 1000%-e fél millió ember. Csak idén a németekhez bement 1 millió. Tehát nem stimmel az adata. Tehát erre nem úgy kell reagálni, hogy hozzájáruló vagy, hanem úgy kell rá, nagyrák számoljunk együtt. Elmondom a kedvenc példát. Körülbelül 2 héttel ezelőtt meghívtak egy fórumra, ahol 4-en szerepeltünk. Az egyik egy bűvályos lány volt, aki a migránsokat segíti, ez az ő dolga. Elkezdett zokogni, hogy milyen a helyzet. Nem mondok véleményt, mert pont. A második az Iványi nevű lelkész volt, akit életemben másodszor láttam. Én ezt most már 2-szer elmondtam. Az Iványi tartott egy olyan hatásos beszédet, hogy én azt éreztem, hogy kicsit még figyelek, akkor síróbölcset kapok. Iványi elmondta, hogy micsoda ország ez ma Magyarország, ahol Magyarországot azért vették fel az ENSZ-be, mert betartottuk az emberi jogokat. Mondom neki, hogy bocsi, hányba vették fel Magyarországot az ENSZ-be? Azt nem tudja. Na most én nem beszélnék olyanról, amit nem tudok, de ez egy más kérdés. Mondom, hogy 55-ben. Na most 1955-ben azt mondani, hogy mi betartottuk az emberi jogokat, hiteltelenítette magát. Ez a válaszok. Pont. Az emberi jog betartása 55-ben az volt, hogy a hazaárulakat Rákosi fölakasztatta. Ebbe igaza van, de a Rákosi Mátyás hál' Isten 56-ban elhagyta Magyarországot. Amikor Magyarországon elkezdődött a vita Rákosi jövőjére, akkor fogta magát és meghalt Moszkvába, illetve mielőtt kiabít pár ezer kilométerre keletre, tehát nyilván nem jött vissza Magyarországra. Na most az, hogy 55-ben nekünk egy ennyire idióta vezetésünk van, ez nem jelenti azt, hogy a rendszerváltás után 25 évvel bármilyet kéne tenni. Nagyon sokan politikus van, aki saját magát tökéletesen küldi. Meggyőződésem szerint. Pont. Köszönöm. Ha ezt a másik hölgy mondta volna, sokkal jobban esett volna, de nincs rossz. Kérdés. Valakinél van mikrofon. A fiatal ember. Akkor még 5 kérdés, jó? Hogyha lehetséges. Én ráérek. Jó napot kívánok! A tanár úr beszélt az őslakosok és a migránsok radikalizálásáról. Én arra lennék kíváncsi, különösen még a Belgiumban élek, hogy ez konkrétan a közeljövőben, illetve a távolabbi jövőben mit jelentene abban az esetben, hogyha nem sikerül elzárni a csapot Líbiában, illetve a Balkánon, illetve hogyha Európa egy nagyobb gazdasági recesszióba esne. Ha Európa egy nagyobb? Hát, hogyha... Köszönöm. Én is. Végére legalább egy jó képen menjek el. Köszönöm szépen, mindenki nevében köszönöm az előadását. Én köszönöm a két. Belbiztonsági problémát szeretnék felvetni. Keresztesi Tibor vagyok, 18. kerületos, jelen pillanatban hajléktalan, Kispesten lakom. 19 éve tart egy bírósági peren, polgári peren, mellette büntetőper. Következőt szeretném kérdezni. Szabadalmakkal, találmányokkal foglalkozunk. Mi van abban az esetben, hogyha felszínre hozzuk azt a 30 évet édelgetett álmunkat, hogy megszűnik a német autóiparnak a gyártása, hová fog lenni az a sok munkanélküli migráns, akit jelen pillanatban rázudítottak az országra. A további kérdésem az gyakorlatilag, hogy ezt az energiarendszert, ezt felszínre hozzuk, akkor mi lesz az atomenergia beruházásról. Utána azt szeretném kérdezni, hogy mit akarunk 25 éves ország kifosztása után, abban gyakorlatilag minden párt részt vett. Azt mondták, hogy azért nem megy a dolog, mert a demokráciát tanulni kell, ezt mondta Kónya Péter belügyminiszter. Na most, hogyha valaki nem tudja, hogy kell ezt csinálni, akkor addig ne vállaljon szerepet. Aztán további kérdésem az, hogy akarunk majd utána belbiztonságot, amikor van itt elég csoport, akit az országban nem tudunk kezelni, amikor írunk a belügyminiszternek, hogy le kéne ülni egy kicsit beszélni belbiztonsági, egyéb morális kérdésekről, visszaválaszol valami kis alulképzett dandártábornok, hogy nem ér rá a belügyminiszter. Na most ettől a pillanattól kezdve, ha ez az áradat, akik rászabadították a nyakukra, és a környező országot gyakorlatilag megtagadják az alapvető emberi jogokat, és a
hölgy van, hölgyek igen. Férfi akkor, ha átoperálják. Igen. Egyébként szeretném megkérdezni, hogy az ENSZ-nek mi a szerepe ilyenkor, mert ugye mi kaptunk megjegyzéseket tőle, miközben ő meg ENSZ buszokkal felhozott Macedóniától a magyar határig buszokkal migránsokat, holott Merkel az, hogy szobájáig letehette volna, vagy minimum Brandenburgi kapuig. Ez az egyik kérdésem, tehát itt az ENSZ-nek milyen szerepe lehet, vagy van. A másik pedig a bolgár-török határ, mert az egy félelmetes. Itt mi várható, mert ha még az is elindul, akkor nem tudom, hogy törökül tanuljanak-e az unokáim, vagy arabul. Jó estét, én is megköszönném az előadást, és szerintem a legrövidebb kérdést tenném föl. Mekkora rájtása annak, hogy a évszázadok óta itt élő izraeli zsidó vallású kisebbséget a most ön szerint radikalizáló, bevándorló migránsok között gyakorlatilag kialakul egy konfliktus, tulajdonképpen importálhatjuk Európába a közel-keleti válságot. Mennyire? Nekem az lenne a kérdésem, hogy miért nem zárjuk le a horvát határt, ugyanúgy, mint a szerb határt lezártuk. A másik kérdésem az lenne, hogy Németország és Hollandság tisztában van azzal, hogy milyen hatása lesz ennek a bevándorlásnak Európára, meg Németországra, ugyanúgy, mint Magyarországon, de nem hiszem, hogy ők ezt nem tudnák, de miért engedik, hogy miért bátorítják ezt a bevándorlást ennek ellenére? Jó estét kívánok! Az előadásán elhangzott, hogy ugye az európai hírszerzés nem tud globális szinten tevékenykedni. Ugye ezzel kapcsolatban egy kicsit bővebb információt szeretnék kérni, hogy mégis az különböző európai titkosszolgálati szerveknek milyen lehetőségei vannak arra, hogy a mostani migrációs válságból ki tudják szűrni azokat a veszélyes elemeket, esetleg terrorista elemeket, akik bejönnek, és hogy most milyen hatékonyan tudják végezni ezt a tevékenységet. Köszönöm. Köszönöm. Hagyj válaszoljak, és akkor utána. Jó, csak összejött vagy 10 kérdés. Nekem mindegy. Jó, mondja. Azt szeretném kérdezni, hogy a televízióban lehetett látni, hogy a román határon már kezdenek ilyen befogadó állomásokat építeni, hogy mi a Románia szerepe mi lenne ebbe, hogy most tulajdonképpen a horvát szakaszt is lezárul, meg a szlovén, akkor azt hiszik, hogy majd arra fognak menni a migránsok. Legyen kedves a mikrofonba! Megértettem, rendben. Válaszolható? Még egy kérdés? És jó, utána mondja. Tiszteletem, talán az lenne az egyetlen gyors kérdésem, hogy elképzelhető-e a schengeni külső határ lezárása, ugye, hogy mit tettük. És bocsánat, de még egy utolsó hogy ön elmondta a televízióban többször, hogy a migránsok második hullámára is lehet számítani, akik sokkal szegényebbek lesznek. És nekem csak ez azért logikátlan, mert hogyha sokkal szegényebb, akkor lesz akkora biznisz az embercsempészeknek áthozni őket, hogy vállalják el a kockázatot. Köszönöm, válaszolok visszafelé. A második hullámnál nyilvánvalóan nem fog egy részük adósodni, ez egy óriási biznisz. Tehát azért annyit hagy mondjak önnek, hogy 10 év alatt az albán maffia az európai embercsempészekből szinte mindenkit kinyomott, az emberekkel együtt prostituáltakat visz, szervkereskedelmet csinál és kábítószer. Csak a heroinból az évi profit 15 milliárd euró. Ezek elképesztő pénzek. 10 év alatt az albán maffia 1 millió albán becsempészett törvényellenesen Nyugat-Európába, ahol azt mondja, hogy őre ingyen hoztalak, majd megoldod, de ha bajba vagyok, nálad alszom. Ettől kezdve lehetetlen leletlezni. Tehát ez rendkívül összetett, de üzlet. A második garnitúra, ha jön, remélem, hogy addig Európa valamit kezdő magával, sokkal nagyobb létszámú lesz, és sokkal szegényebb, mint az első. Schengeni külső határ lezárása. Ezt megtettük mi is. Zárójel a schengeni jogszabályok szerint ez bármely ország megteti. Schengeni belső határt is lehet zárni, külső határt is, csak ez hosszú távon az európai szabadságjogokat gyengíti. Ami magyar nemzeti érdek. Tehát a mi érdekünk az, hogy a schengeni külső határt védjük, nem lezárjuk, védjük,
úgy, ahogy a schengeni jogszabályokban benne van, és ne veszélyeztessük a schengeni belső határokat. Ezt rúgták föl most többek közt a horvátok, akik nem veszik nyilvántartásba, átküldik hozzánk, a horvát vezetés hülyeségeket beszél. Azt mondta a horvát miniszterelnök, hogy a migránsok nem jönnek csónakokon, a migránsok repülővel jönnek, aztán öngyilkos leszek. Tehát nem mondhatnám, hogy jók a tanácsadói. Az előző kérdés az volt, hogy Románia szerepel. Elnézést. Profik az embercsempészek. Szerbiából 3 irányban mehetnek tovább, Románia felé. Igen, de ez a leghosszabb út, és van közte egy magyar határ. Bosznia felé, igen, de nincs központi kormány, az országban tökéletes a káosz, soha nem mondjuk így. A magyar államhatártól 200 kilométerre vannak falvak, ahol vahabiták gyakorolják a hatalmat. Magyarul mondom, terrorista csoportok a magyar határtól 200 kilométerre. És a harmadik a horvát út. Zseniálisan, 1 perc alatt, ahogy mi lezártuk a határt, ők már Horvátországnak vették az irányt. 1 perc alatt. Ezek a palik profi logisztikusok. A pénzükről van szó, horribilis pénzt keresnek. Következő kérdés. Európai hírszerzés. Az európai hírszerzések nem rosszak, csak nincsenek meg az eszközei. Ezért együtt kell működnünk az USA-val. Mi a probléma? Hogy az amerikaiak azt mondják, hogy ők azért folytatják a globális hírszerzést, hiszen terrorizmus ellen lépnek föl. Nem igaz. Az amerikai hírszerzés 10%-a vonatkozik a terrorra, a 90% a gazdasági hírszerzés, és leköröznek mindent. Tehát amikor leül egy európai vezetővel, tökéletesen tudja, hogy mi az európai pozíció, én mint európai nem tudom, hogy mi az amerikai pozíció. Ennek a leglátványosabb eleme az volt, amikor összeveszett egymással az USA és Franciaország, és az USA azt mondta, hogy bocsánat, a franciák azt mondták, hogy elegem van abból, hogy az USA mindent lehallgat. Mire az USA azt mondta, hogy elegem van abból, hogy a franciák mindenkit megvesztegetnek. És itt abban maradt a beszélgetés, mert a következő pontnál már a konkrétumok jöttek volna, és azt egyik fél sem akarta. Következő. Merkel miért bátorít? Merkel beceneve az volt, hogy kislány. Kohl nevezte el így, majd félreállította Kohlt a pártpénzek finanszírozási ügyek miatt. A Merkel eddig az összes politikai ellenfelét zseniálisan félreállította. Nem csúnyán. Van, akiből államfőt csinált, majd megbuktatta, Európai Uniós biztos, majd békén hagyta. Jelenleg az én megítélésem szerint a Merkelnek igazi kihívója nincs. Potenciálisan van 3 Schäuble. Igen, de 72 éves és tolószékben van, nincs esélye. Von der Leyen bűnbájos, nem korrupt, nincsenek ügyei. Igen, de a Védelmi Minisztériumot viszi, ahol bármikor bárkit meg lehet buktatni. Bármikor bárkit. A harmadik a de Maizière, aki megbukott, mint védelmi miniszter, átment belügyminiszternek, ettől kezdve, ha Merkel akarja, föl tudja állítani. Tehát szeretném elmondani, a Merkel ügyes. A Merkel történelmi szerencséje a túloldalon szozdemeknek még kancellár jelöltjük sincs. 2 év van a választásokig, meglátjuk, hogy mi lesz. Most először a Merkel pozícióit az események megtépázták, és a rossz PR, ahol azt mondta, hogy aki szír jöhet, majd módosította, de addigra már idézőjelbe Szíria fölkerekedett. Horvát határlezárása. Kérem, ezt megtesszük, csak ez idő. De azért szeretném elmondani, hogy Horvátországot mi juttattuk be az Európai Unióba. A Schengenbe, a jelenlegi rendszerben remélem horvátok nem várják, hogy bevegyük őket. Horvátországban választások lesznek, ahol reméljük, hogy olyan kormány jön, amikkel együtt lehet működni. És a turizmus döntő része Horvátországban azért vagy magyarok, vagy Magyarországon keresztül történik. Tehát azért abból elegünk van, hogy minket egy nálunk kisebb és gyengébb ország leckésztet. Ráadásul úgy, hogy nincs igaza. Következő. Konfliktus Magyarországon zsidók és arabok közt. Az itt élő arabok szerintem nem szeretik a zsidókat, de eddig nem volt konfliktus. Az itt élő zsidók sem szeretik az arabokat, de eddig nem volt konfliktus. Bármikor bármi lehet. Zárójel, Dániában volt konfliktus, Franciaországban volt konfliktus. Nyilván minden ország titkosszolgálata azonban, hogy ezeket a konfliktusokat elkerülje. Erre véleményem szerint előre nem lehet válaszolni. Bolgár-török határ. A bolgárok kivezényelték a harckosikat. Igen, de a válaszom, ki akar Bulgáriába élni? Bocs. Tehát nem fő iránya a migránsoknak. A csehek, a szlovákok csináltak most országos fölmérést, hogy ki akar migránsokat befogadni. Egyik helyen 94, a másik helyen 98% volt a migránsok ellen. De nem a migráció fő iránya.
Tehát én boldogan megszavaztatom a 3 balti országot, de migráns akkor megy oda, ha eltéved. Hát azért ezt van a ENSZ. Hihetetlen érdekes az ENSZ, 2 dolgot hadd mondjak el. Az ENSZ tökéletesen tükrözi az 1945-ös erőviszonyokat. 20 éve az ENSZ-ben csak arról van szó, hogy csináljunk reformot. Semmi nem történt. Annyi történt, hogy a biztonsági tanács nem állandó tagjait 5-ről, tehát 10 voltak, fölvitték 15-re, csodás. Hogy ki legyen állandó tag, a németek, a japánok, a brazilok, soha döntés nem született. Volt erről egy vicc. Mi van, ha 2 kis ország összevész? Az ENSZ megszünteti a vitát. Mi van, ha egy nagy és kis ország összevész? A nagy ország megszünteti a kis országot. Mi van, ha 2 nagy ország összevész? Megszűnik az ENSZ. Ebben elnézést minden benne van. Itt elhangzott az, hogy önnek a belügyminiszter nem ad választ. Én soha nem mentem bele a belpolitikába, most sem megyek, csak jelzem. Én, mint egyszerű egyetemi tanár, kapok napi 30-40 levelet. Ennek a 80%-ának valami minimális értelme van, én mindegyikre válaszolok. Képzelj, hogy egy belügyminiszter mennyit kap. 20%-a akkora baromság, hogy főleg ha az ember fáradtabb, megőrül, mentsük meg a világot. Most beszéltem a franc tudja kivel, ön és én ki vagyunk jelölve, hogy most mentsük meg a világot. Na most erre a válaszom azt, hogy ezt a Claudia Schiffer írná, akkor mentsük el, menjünk egy szigetre egy pár hétig, azt meglátjuk, mi lesz. De elképesztő baromságok jönnek. Nekem, mint egyszerű egyetemi tanárnak, akkor el tudok képzelni egy kormánytagot. A következő kérdés az volt, hogy 25 év. A rendszerváltás nem úgy történt a volt szocialista országban, hogy az emberek elképzelték. 10 évvel a rendszerváltás után a 90-es szintet, tehát 10 éve veszteséget. Csak Szlovákia, Csehország, Lengyelország, Szlovénia és Magyarország ért el. Ezeknek az országoknak esett ki 10 év, a többieknek több. Én most nem értem, hogy a privatizációnál mik történtek, ez ma már történelem. Tehát nem volt szerencsés, de mi a gyenge pozíciójában voltunk, sajnos. Következő kérdés az volt, hogy mi van, ha a német autóipar bezár. Hát én poénon fogom föl, ha megnézem, hogy a Volkswagen most miket csalt az elmúlt néhány nap az USA-ba, akkor erre van esély, de ha a valóságot nézem, akkor nincs esély. Az emberiség elkényelmesedett. Amikor azt mondják, hogy szálljon föl biciklire, hát igen, szóval biciklire esetleg, kirándulni esetleg, de egyébként hosszú távon nem. Tehát a német autóipar uralja a világot minden probléma ellenére. De ön mondta azt, hogy atomipar. A merkeli koncepció az, hogy bezárom a német atomerőműveket. Honnan veszem a hiányzó energiát? Franciáktól. Milyen forrásból? A francia atomenergiából. Ettől kezdve ezek nehéz kérdések. Utolsó 2 kérdés az volt itt az úrtól. Európai recesszió, Oroszország. Hát én szemét veszek. Ön Belgiumban él. Amikor Belgium létrejött, ki volt a francia külügyminiszter? Írtam róla egy könyvet, Talleyrand. Nekem mindig 2 vágyam volt, hogy 2 szituról írjak könyvet. Az egyik, hogy lehet az, hogy Talleyrand, aki soha nem tanult, gyerekkorában leesett szekrénytetőről, nyomorékolt, semmilyen nyelvet nem tudott, csak a pénzt és a csajok érdekelték, egyébként püspök volt. Hogyan lehet, hogy a történelem egyik legtehetségesebb külügyminisztere volt? Amikor Belgium létrejött, az oroszok Talleyrand kérdezték meg, hogy mit csináljanak, és Talleyrand azt mondta, hogy ismerjék el, és az orosz szám Talleyrand hatására elismerte Belgium függetlenségét. A második megjegyzés Belgiumról. Hát ön azt kérdezte, hogy Belgium, flamand vallon ellentét, ön ott él, ezt ismeri. Ott élő marokkói kisebbség. Tehát rengeteg olyan probléma van, Belgium a világ egyik leggazdagabb országa. De ha megnézem Belgiumban, évről évre nő a migránsok aránya, és rendkívül furcsa helyzetek vannak. A marokkóiaknál Belgiumban elég komoly problémát okoz, hogy a nőket küldik el dolgozni, a férfiak otthon maradnak. Most erről nem mondom el a véleményem, mert akkor iszonyú sajtóviszonyja lesz. De a lényeg az, hogy ez a szupergazdag Belgium szintén nem tudja megoldani a belső problémáit. Rengeteget vagyok Brüsszelben, látom az utcát. Tehát attól függ, hogy melyik városrészben vagyok, tudom. Tehát a válaszom az, hogy Nyugat-Európa ma a migráns kérdéssel küzd, és nem tudja megoldani. Összegzem, mivel több kérdést nem lehet. Én nagyon szépen köszönöm, hogy önök meghívtak, nagyon szépen köszönöm a figyelmüket.
Sok sikert kívánok. Nem tudom, hogy a kerület foci csapata hogy áll. Elképzelésem sincs, gyerekkorom óta nem foglal. 4. első osztályban. Jó. Akkor erre egy megjegyzésem fejlejön. Meghívtak kínaiak egy díszvacsorára múlt héten. És 10 percente kirohantak a francban. Azt hiszem Róma-Barcelona meccs van. És kinek drukkolnak? A Barcelona. Hanyadik osztályban játszik. Azt mondták, még egy ilyen megjegyzés, és az összes kaját velem fizettetik ki. Mondtam, rendben van, meggyőztek. Tehát nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtak. Sok sikert kívánok, kezi csoklat. Nagyon szépen köszönöm Tanár úrnak, hogy elfogadta a Kiscsoki Társaskör meghívását. Köszönjük a társaskörnek, köszönjük önöknek, hogy itt voltak ma este velünk. Köszönjük a KMO-nak, a KMO vezetőjének, vezetőhelyettesének, technikusoknak, mindenkinek. Remélem, hogy ez egy hasznos este volt az önök számára, és a többi alkalom is majd ugyanilyen lesz. Még egy dolgot hadd mondjak el, aki nem tudja, tanár úrról, professzor úrról, hogy a NATO vezetése 2 magyar ember kért fel, hogy tartson számukra előadást, az egyik Nógrádi professzor. Nem tudok tapsolni, mert tőle a kezem, de Úcsozó Kispestről egy képes albumot szeretnék átadni önnek, és köszönöm.